Központi Rendőrkapitányság, Milánó. Jó napot, Révi nyomozó vagyok. Cattani felügyelővel szeretnék beszélni. Az igazolványát kérem. Már is. Egy pillanat. Tessék. Rendben van. Menjen be. Te vagy az új fiú? Igen. Itt van a papírom. Cattani felügyelővel kell beszélni. Szállj be, elviszlek. Itt van a felügyelő? Igen. Pisztolyod van? Pisztolyom? Nincs. Tessék. Az áthelyezésem ügyébe kellene beszélnem vele, nem tudom, Itt hogy... van, ne izgulj. Előbb is jöttél volna. Csak egy órája kapta meg a kocsit. Itt az új fiú. Megjöttél. Ideje volt. Maradj csöndben. Egy mukkanást se. Nyisd ki az ajtót. Ott a felügyelő. Hol vannak? Hagyjanak békén, én nem tudok semmit! Gyerünk! Beszéd a disznó! Hol vannak? Én nem tudok semmit! Nem tudom. Hol vannak? Nem tudom. Azonnal mondd meg! Nem tudom, azt sem tudom, kit keresnek. Mit akarnak tőlem? Nincs semmi közöm hozzá. Hová rejtettétek őket? Mit akar? Beszélj! Kit keresnek? Nekem semmi közöm hozzá. Beszélj, vagy megöllek! Beszélj! Mit csinál velem? Hová tettétek őket? Gyerünk, beszélj! Megmondom, engedjen el! Ott vannak! A padló alatt van egy helyiség, ott vannak! Ott vannak! Hol? Mutasd meg!
A csapóhajtó alatt! De jó Isten! Menjetek fel! Menj csak! Gyere! Felügyelő, ide nézzen! Heroin. De jó Isten! Velük adatod el? A gyerekekkel? És ez a mai bevétel? Beszélj! Igen! Honnan szedted őket? Honnan van? Nem tudom, én vásároltam őket. Vásároltad? És mennyit fizettél értük? Milliót. 1 milliót. Téged hogy hívnak? Kedérnek hívják, engem Mikélének. Kedír és Mikéle. Szia! És te hány éves vagy? Én 5. A nagyot is. A főszerepben Michele Placido, Szersény Gyula. A Polip. A forgatókönyvet írta Sandro Petraia és Stefano Rulli. Magyar hangok: András Kati, Végvári Tamás, Hegyi Barbara, Fülöp Zsigmond, Csondor Kata, Huszár László, Csurka László, Kautsky József, Kautsky Armand, Balázsi Gyula, Kisfalusi Bálint, Szombati Gyula, Kovács István, Kránic Lajos, Benkő Gyula, Dózsa László, Csernák János, Izsóf Vilmos, Úri István, Simorjai Emese. Magyar szöveg Kléner Gizella, hangmérnök Takács György, rendezőasszisztens Mihályfalvi Mihály, vágó Kern Mária, gyártásvezető Lajtai Erzsébet, szinkronrendező Zákányi Balázs. A szinkron a Magyar Televízió megbízásából a Magyar Szinkron és Videóvállalat műtermeiben készült. Fényképezte Nino Celeste. Zene Ennio Morricone. Rendezte Luigi Perelli. Első rész. Nagyon megtisztel, köszönöm. Fogadj el ismeréseket. A bankvállalkozása csodálatra méltó. Beszámolok róla a miniszternek. Törvényt kell hoznunk, ami kötelezi az állami intézményeket, hogy ugyanazt tegyék. Igazán gyönyörű. Minden milliárdnyi befektetésből. Csodálatos. Köszönöm.
Őszintén gratulálok. 10 milliót művészeti értékeink gyarapítására kellene fordítanunk. Egyetért? Természetesen. Tessék, nézze meg, szenátor úr. Amit én a legfontosabbnak tartok, az új komputerközpont. Ettől a perctől kezdve a bank 24 órán át folyamatos összeköttetésben áll az egész világ pénzpiacával. Úgy látom, vár valakit. Egy olyan szemét, akit nem ismerek, szenátor úr, de akit nagyon sokra tartok. Gondolom egy hölgy. Nem. Dr. Rázi. A Nemzetközi Biztosító Társaság elnöke. Egészen nyugodt lehet. Nem fog eljönni. Miért? Honnan tudja? Ott a lánya. Eszter. A szeme fénye. Udvariasságból őt küldte maga helyett. Szervusz. Gyönyörű vagy, mint mindig. Elnézést, szenátor úr. Mit keres egy ilyen gyönyörű lány ezen a szomorú helyen? Nagyon haragszom magára, tudja? Ahányszor csak elmegyek a kaszinójába, mindig vesztek. Ez így van rendjén. Különben miből élnének a játéktermek? Ha lenne olyan kedves és... Természetesen. Eszter, engedje meg, hogy bemutassam a házigazdát, Carridi urat. Örvendek. Sajnálom, a papa elnézést kér, de nem tudta szabaddá tenni magát. Nem történt semmi. Az igazat megvalva semmi dolga sincs, de nem nagyon kedveli az ilyen előkelő fogadásokat. Szeretek a kaszinóba járni. Olyan gyorsan telik az idő, az ember észre se veszi, és már is reggel van. Ki maga? Csak nem maga. De igen, én vagyok. Acsidutsu. Visszajöttem. Vannak libanoni és jugoszláv gyerekek is, de a többségük olasz. Hova visznek bennünket? Börtönbe? Egészen elképesztő fordulat. Valamelyik nap felkeresem, felügyelő úr. Beszélnem kell magával. Miről? Legközelebb. Most gondoskodnom kell róluk. Küldje őket Villacselesztébe, legalább egy kis időre. Igen, épp erre gondoltam én is. Viszontlátásra. Felügyelő úr, a központból hívják. Minden járőrnek. Menjenek az Antinári bankhoz. Emberölés történt. Vigyázzat, a gyilkosnál fegyver van. Megismétlem. González, gyerünk!
Még mindig ott van a terem végében. El sem mozdul. Készüljetek fel, de ne lőjetek. Várjon, felügyelő úr. Veszélyes lehet. Semmi. Vigyétek el. Én vagyok. Kapcsold be a lehallgatás elhárító készüléket. Tindarit megölték. Egy pár perce. Egy rossz külsejű szicíliai. Azt mondta, Acciduzzunak hívják. Ki volt az? Tánó. Valaki befogta a száját Tindarinak örökre. Ki csinálta? Nem biztos, hogy az az igazi neve, de mielőtt lelőtte, azt mondta, Acciduzzunak hívják. Hogy mi az igazi neve, nem fontos. Sok év alatt, amióta ezen a földön élek, engem is ezerféleképpen neveztek. Egyszer nagyhalnak, egyszer oroszlánnak, most a bábok mozgatójának. És volt, aki azt is megengedte magának, hogy póznalábnak hívjon, vagy sántagalamnak. Emiatt a nyomorék lábam miatt, amit bénán húzok magam után. A betegség szétrágta ugyan a csontomat. De azok, akik így beszéltek rólam, nem húzták sokáig. Egy savval teli kádban végezték. És pontosan 4 hét múlva az én csontjaim, az én megrikult, tönkrement darabokra tört csontjaim még mindig megvoltak. Az ő csontjaiknak viszont nyoma sem maradt. Én részemről sohasem szerettem ölni. Ha mégis előfordult, csak azért történt, mert valaki modortalan volt velem. Hiányzott belőle a kötelező tisztelet, vagy azért, mert elárult. Ezt a Acciduzzut minden esetre le kell törölnünk a földszínéről. Legalább 8 lövés érte. 2 a szívet. Maga itt volt. El tudná mondani, hogy történt? Váratlanul jelent meg. Oda ment és már lőtt is. Engedje meg, hogy megszorítsam a kezét. Salimbeni szenátor vagyok. Az ön bátorságát és valljuk meg önfeláldozását sose fogom elfelejteni. Köszönöm. Nyilván az a szándék, hogy még itt tart bennünket. Mindannyiunkat. Igen, így van, ez a szokás. Mindent ellenőriznünk kell. Tökéletes. Tökéletes. Ha minden állami alkalmazott így végezné a munkáját, ez az ország nem itt tartana. Nem? Hát hol? Nagyon is jól ért, felügyelő úr. Korrupció, az öntudat hiánya, a bűnözés. Ha Rómába jön, nyugodtan keressen meg. Bármire van szüksége.
Köszönöm, de nincs szükségem semmire. Sose lehet tudni. Elnézést. Kérem. Felügyelő úr! A kisasszony és az úr közvetlen szemtanúk. Az áldozattal beszélgettek. Jó napot, felügyelő. Ahol te megjelensz, ott vér folyik. Ugyanezt elmondhatnám én is. Magáról, Cattani. Ki volt? A bankom egyik legjobb kliense. Tindarinak hívták. És az az ember, aki rálőtt. Neki nem küldtem meghívót. Nem ismerem. És ön? Ön mit látott? Én nem is tudom. Beszélgettünk, és egyszer csak megjelent az az ember. Aztán egymásra néztek, és akkor elkezdett lőni. Csak bámult rá, és lőtt. Igen, úgy nézett, mint egy őrült. Jól van, jöjjön, igyon valamit. Mondtak valamit? Úgy értem, olyan volt, mintha ismernék egymást? Igen. A pisztolyos ember azt mondta, hogy igen, én vagyok, Acsidutsu. Biztos ebben? Igen, pontosan ezt mondta. Acsidutsu vagyok. De hogy mit jelent, azt nem tudom. Én igen. Szicíliai. Azt jelenti, hogy madárka. Vitessen el innen, felügyelő úr. Ez a sok tükör. Nem bírok belenézni. Mindjárt megvakulok. Hogy hívnak? Bejöhetek? Kicsoda maga? Ki engedte be? Menjen vissza a többiekhez. Ezt én is mondhatnám. Asszonyom, semmi kedvem itt vitatkozni magával. Attól félek, mégis kénytelen lesz, mert én vagyok a vizsgálóbíró. Silvia Conti. Giunni, vidd át egy másik szobába. Hagyja csak itt, nekem nagyon megfelel. Nem bírja elviselni a tükröket, ő kért meg. Ha valami nem tetszik neki, mondja meg ő. Menjen ki, felügyelő. Még be sem mutatkoztam. Tindari címe megvan? Igen, felügyelő úr, tessék. Oda megyek. Adja a részvétnyilvánítást. Összehordta nekem ezt a múzeumot, de mindig cseléd voltam benne. Mivel foglalkozott a férje? Pénzzel. Mosolygott a szeme, amikor azt mondta. Pénz, üzlet. Nem tudja véletlenül, hogy ki akarta megölni? De, persze, hogy tudom. Valamelyik fölszarvazott férj. Mindig a mások feleségét szerette. Még dicsekedett is vele. Elfogtuk a férfit, aki lelőtte. Az a gúny neve, hogy Acsidutsu. Ismeri? Én? Nem. Nem rémlik semmi. Nem, biztos vagyok benne. Na, mit mond a kompjúter? Egy pillanat.
Honnan tudod, hogy működik ez a vacak? Elektronikából doktorálok. Akkor minek vagy itt? Valahol dolgozni kell. Már meg is van. Egy pillanat is kinyomtatja. Tessék, itt van minden Tinderiről. Kétszer állt bíróság előtt pénzzel való visszaélésért, egyszer család bankcsődért, de mindig megúszta, bizonyíték hiányában. Volt egy vállalata, a SETIP. Részt vett a Racing nyúló versenytársaságban, aztán részvénytöbbséget szerzett az új kaszinóban. Arról, aki lelőtte, nincs semmi hír? Most várom a választ az adattárból. Ha csak egy kicsit is sáros, megfogtuk. Az ország összes bűnözője benne van. Adná Isten. Na jó, majdnem mind. Már meg is van. Semmi. Abszolút tiszta. Miért hallgat ilyen magacsul? Előbb-utóbb úgyis megtudjuk kicsoda. Nem értem magát, higgye el. Teljesen észszerűtlenül viselkedik. Ez képtelenség. Tisztában van vele? Elnézést. Tessék. Tindari felesége ismer. Ő tagadta, de nyilvánvaló. Kihallgatta az áldozat feleségét? Igen. És közöltem vele... Nagyon rosszul tette, felügyelő. Az én dolgom lett volna. Akkor miért nem tette meg? Holnap akartam. Holnap? Holnapra elolvassa az újságokban. Minden szavát megfontolja. Vigasztalhatatlan vagyok, felügyelő, de a képességeim korlátozottak. Nem tudok egyszerre két helyen lenni. Akkor köszönje meg, ne sértegessen. Figyeljen csak ide, felügyelő. Mivel együtt kell dolgoznunk, jobb lenne, ha megállapodásra jutnánk. Első szabály, ne a saját feje után menjen, ha kérhetem. Második, kerülj a helységet, ahol kihallgatást tartok. De ha már nem állja meg, legalább kopogjon. Harmadik, ne tegyen fel kérdést a gyanúsítottnak vallomás közben. Szintén szólva nekem úgy tűnt, hogy a gyanúsított eddig egy szót sem szólt. Mára befejeztem. Vigyék vissza a cellába. Giulia Antinari a tengerbe fulladt. Nassau közelében.
Olyan halkan jöttél be. Azt hittem, alszol. Gondjaid vannak? Egy se füle, se farka ügy. És egy önfejű felügyelő. Mi lehet még ennél rosszabb az életben? Egy képviselőszék. 1 hónapja ülök ott, de még mindig nem értem, mi a dolgom. Úgy néz ki, beválasztanak a szervezett bűnözéssel foglalkozó bizottságba. Ki tudja miért? Talán azért, mert a tudósok becsületesek. És gyakran gyöngék. Nem értem, miért vállalkoztál rá, ha nem szereted a politikát. Maradhattál volna az egyetemen. Ugyanazért, amiért évek óta tanulmányozom a hangyákat. Tudós vagyok, akit a komplex társadalom érdekel. A hangyabújban is megvannak a szerepek, a feladatok. Az is egy sok egyedből álló, tagolt szervezet. Bűnözők is vannak köztük? Hát, hogy ne volnának. Méghozzá nagyon kegyetlenek. De bírót még nem találtam. Nincs rá szükség. Ne nézz rám, rémes vagyok. Gyönyörű vagy. Még mindig nem untál meg. Amikor veled vagyok, megnyugszom. Nem kell más. De a gyerek hiányzik. A természet bölcs. Tudja, mit akar. Nem szeretem, ha így beszélsz. Ulysses. Hogy vagy? Hol csavarogtál? Éhes vagy, igaz? Te mindig éhes vagy. Na, gyere, együnk valamit. Mindjárt adom. Jól van. Tessék. Legalább 8 lövés érte. 2 a szívet. Legalább 8 lövés. Elmehet. Amikor ma rám emelted a pisztolyt, nem akartál lőni. A pisztolyodban nem volt golyó. Én igen. Én megölhettelek volna. Már csak megtetted volna. Kár, hogy nem tetted meg. Mindenáron meg akarsz halni. És én tudni akarom, miért.
Ma este még felhők is vannak az égen. Az ott olyan, mint egy sas. Látszanak a szárnyai a csőre. Minden fontos napnak megvan a maga felhője, tudtad? Úgy látszik, ez a mai számomra a sas napja volt. Nem értelek. Acsidutca a madárka ma erőt vett magán. Bátorságot merített. Eddig csak madárka volt, most karmokat növesztett. Mit ártott neked, Tindari? Mondd el. Talán tudok rajtad segíteni. Most már semmi értelme. Akkor kellett volna veled találkoznom jó pár évvel ezelőtt. Szicíliában. Megmondod a nevedet? Az igazit? Frolónak hívnak. Frollo Salvatore. Nehéz, nagyon keveset tudunk. Telefonüzenetet küldtünk Szicíliába. De hogy megtudjuk, ki ez az ember, ahhoz idő kell. Olyan ez, mintha tűt keresnénk a szalmakazalban. Válts már, menj tovább. Salvo a véremből való. Ő az én karom. Ő a lábam. Hosszú évek óta nem mozdultam ki innen. A félvilág bírósága azon töri magát, hogy törvény elé citáljon. Olaszok, amerikaiak. Én itthon ülök, ő pedig járja helyettem a világot, igaz? Nem sokára el kell látogatnia Milánóba is, hogy szemmel tartsa a családi ügyeket, az egész családét, és hogy melletted legyen. Ellenőrizted? Is. Fiatal vagy, Tánó. Ha meglógsz, sose találunk meg. Én nem akarok meglógni. Mindenki meg akar. Az ember olyan, mint a madár. Nem szereti a kalitkát. Előbb-utóbb te is el akarsz menekülni. Én tudom. De te most már a miénk vagy. Én nem tettem semmiféle esküt. És nem tartozom semmiféle családhoz. De igen. Te az egész családnak a része vagy. Te, Tánó, a csúcshoz tartozol. Felelős vagyok érted, és azért, amit teszel. Ha te hibázol, én fizetek. Hibáztam valaha is eddig? Nem. De most már elég a titokzatoskodásból. Az utóbbi időben több javaslatot küldtünk Tindarin keresztül, hogy hogyan kellene befektetned a pénzünket.
De te mindig csak azt válaszoltad. Álljatok meg! Várjatok még! Azt is megmondanád, mire? Ez az az összeg, amit a családok be akarnak fektetni. 5000 milliárd. Halálos bűntánó. Ezt a sok pénzt penészedni hagyni. Éppen itt az ideje, hogy elszánd magad. Már döntöttem. Akkor pedig beszélj. Egészen különleges dolgot találtam ki. Elég a fegyverből, elég a vérből. A bűnözés egyetlen útja ma a törvényesség. Észrevették? A pénzvilágában forradalom zajlott le. És tudják, ki csinálta? A kisbetétek tulajdonosai. Milliárdok özönlötték el a piacot. A pocsolya tengerré változott, tele kis halakkal, akik csapatokban mozognak, és a nagy pénzügyi csoportok kezében lévő hálókban végzik. Ezt akarom én megcsinálni. Rohamot indítok a tőzsde ellen. Megveszek egy nagy pénzügyi birodalmat, az egyik legnagyobbat. A nemzetközi biztosítót. És amikor 92-ben Európa egyesül, amikor eltűnnek a határok, önök fogják irányítani az egész kontinenst. Ez az üzlet nem nekünk való, Tánó. 5000 milliárdjuk van. Majd én megcsinálom. Megsokszorozom a pénzüket 10-szeresére, 100-szorosára. Olyan lökés adok az olasz pénzügynek, hogy kifordul a sarkából, átlépünk az Ótestamentumból az újba. És nem csak a pénzük lesz több, a hatalmuk is. Ki kezeskedik érte, hogy sikerül is? Nem kérdeztem a véleményedet, Szalvó. Itt csak az számít, amit én mondok. És ahhoz, hogy megcsináld, amit akarsz, mire van szükséged? Először is a 11%-om helyett meg kell szereznem az Antinári Bank ellenőrzésének többségét. De ez legyen az én gondom. És hogy fogod elérni? Gyámság alá veszem Gréta Antinárit. A gyámhatóság néhány napon belül meghozza a döntést. És a gyerekkel mit csinálsz? Úgy végzi, mint a nővére? A tengerben? Nem vagyok olyan, mint maguk. Giuliát nem én öltem meg, baleset volt. Nem is voltam ott. Jó van, Tánó, ne izgasd magad. Menjünk tovább. Az induláshoz szükségem van Ifterre, a törökre. Arról majd mi gondoskodunk. Semmi más? Semmi más. Szereted a grandiózus dolgokat, igaz, Tánó? A nagy fogásokat. Én is így vagyok. Rendben van. Vedd meg a nemzetközi biztosítót. És amikor az egésznek vége, ha úgy lesz, ahogy mondod, mit kérsz érte ajándékba? 2 ajándékot kérek. Az egész Antinári Bankot, és hogy ne lássam magukat többé. Megkapod. Mind a kettőt. Lehet, hogy megtaláltuk, amit kerestünk. Nézd csak ide! Eltűnt egy szicíliai fiatalember. Hová lett Salvatore Frollo? Nem tudom elolvasni az újságíró nevét. Kinagyítjuk. Davide Faetti.
Az újságnál, ahol dolgozott, azt mondták, hogy ez a név csak írói álnév. Azt mondja meg, mit akar. Olvastam a szicíliai cikkeit. Bátor írások voltak. Kevesebbért is végezték már kővel a szájukban. Csak nem azért jött, hogy bókoljon. Hogy került ide éjszakra? És maga? Talán tudja, hogy az újságnál úgy hívtak, hogy a két lábon járó hulla. Mielőtt eljöttem, megírtam a nekrológomat. Tudja azt, amit akkor szoktak, amikor a hős meghal. Talán még ma is megvan. Ez kedves ötlet. Szóval nem tagadja, hogyha egy golyóval a fejében végzi, az élete valóságos főmű lett volna. Újságírói szempontból persze. Szerencsére nem így történt. Most mivel foglalkozik, bolti szarkákkal? Salvatore Frolloval foglalkozom. 18 évvel ezelőtt írt egy cikket az elveszett Salvatore Frollóról. Egyetlen újság sem vette át a hírt, de maga se tért rá vissza többet. Miért? Péti helyi ügy, nem érdekel senkit. El se tudja képzelni, hány ilyenről írtam én akkor. Ha nem történik, meg kitaláltam volna, ennivalóra kellett. Hány soros volt az a cikk? Úgy 20 körül. Frollo nekem egy vacsorát jelentett. Desszert nélkül. Most mennyit keresne 20 sorral? Kibérelhetnék rajta egy egész éttermet. Csak magamnak. Meg tudná mondani, kitől kapta a hírt? Egy bírótól a városban, ahol voltam. Úgy hívták, hogy Fiorani. Bolond volt, mindenkinek neki ment. Hol találhatom meg? A temetőben. A maffia tette el lábalul. Mikor? Körülbelül 18 éve, azt hiszem. Frollo eltűnése után. Látja, mennyi mindent tud, csak nem akarja elmondani. Miért? Na, ebből elegem van. Mindent megírtam, amit tudtam. Régen történt, most mással foglalkozom, másféle újságírással. Persze. Maga szerint ez is újságírás? Mit játsza az erkölcsőzt? Azt akarja mondani, hogy szemetet csinálok? Elkésett felügyelő. Én is elmondom magamnak minden reggel borotválkozás közben. Adjon engem békén! Beszélhetnék magával? Ki engedte meg, hogy bemenjen Frollóhoz? Az eredmény hallatán azt hiszem megírte. Maga még a nevét se tudta kiszedni belőle. Én sorban haladok. Nem szeretem a felhajtást, és azt se, aki csinálja. Miért? Mitől fél? Attól, hogy tévedek, maga nem? Ha nem kockáztat, nem hibázik. Ne sürgölődjön annyit. Nekem nyugalomra van szükségem. A maga nyugalma nem vezet sehova. A dürohamai se. Gyerünk, kiszáll be, fiú! Ide! Gyerünk! Mikor kezdjük meg? Nem leszel! Most passzolj! Itt vagyok a szélen, gyerünk, gyerünk! Nem lát! Mit csinálsz még ide? Hagyjál még! Jöhet! Ez az szem! Ah! Most passzolj! Jöhet! Eresz már el, te hülye!
összefoglalónkat hallották. Engedjék meg, hogy felolvassak egy hírt, amit ebben a pillanatban kaptunk. Kemal Lifter fegyverkereskedő ma reggel megszökött szicíliai börtönéből. A szökésben több bűntársa segítette. A helikoptert, amelyen elmenekült, a Vöröskereszttől lopták el. Amint emlékezhetnek, Liftert 2 évvel ezelőtt tartóztatták le és zárták börtönbe jogerős ítélet alapján a Kattáni felügyelő által vezetett bravúros nyomozás eredményeképpen. A kocsi most hajtott be. A széket. Ide. Ki vagy te? Mit akarsz tőlem? Itt én beszélek. Te leülsz és hallgatsz. El kell menned Olaszországból. Nekem? Miért? Mondd meg neki, miért, Salvo. Szükségünk van a részvénypakettedre a nemzetközi biztosítónál. Tisztára megörültetek. Milliárdokat ér. Pont annyit ér, mint az életed. Azt mondják, hogy azt a 2%-odat, ami a nemzetközi biztosítónál van, Svájcban tartod. Helyes. Salvo elmegy veled, és te aláírod, hogy lemondasz a részvényeidről az Antinari banknál. Én nem írok alá semmit. Megértetted? Nem írok alá semmit! Tehát megkötjük az üzletet, vagy nem? Engedd el. A botomat. Add ide. És most akarodj innen, gyorsan, gyerünk, tűnj el, de nagyon vigyázz magadra. Most nagyot hibáztál, de mi megbocsátottunk neked. Jól jegyezd meg, ha legközelebb kimered nyitni a szád betoni körökre. Aztán visszahozunk ide Szicíliába, és megtrágyázzuk veled a földet. Világít a képernyő? Hogy mondod? Világít a képernyő? Igen, be van kapcsolva. Na végre. Na, ezt mire vedem? Mit csinálsz te már reggel óta? Hogy mit csinálok? Totózok, lottózok, pályázatokon veszek részt. Csinálok én mindent. Már vagy 35 éve. És nyertél már? Soha. Nézzük csak. 50 millió olasz. 2 szelvényen. 52 héten át és 35 éven keresztül.
Az eloszlási együttható az 20. Egy változóval 15. Jó esélyeid vannak. Tarts ki. Komolyan mondod? Tessék? Jó napot! Jó napot, bíró. A felügyelő itt van? Igen, hogyne? Köszönöm. Bent van, tessék, fáradjon be. Na mi van, mit mond? 84% esélyed van rá, hogy az elkövetkezendő 6 hónapon belül nyerj. Érdekes, nekem is az az érzésem, hogy valaminek történnie kell. Ismeri Tánó Kariddit, az Antinári Bank igazgatóját? Igen. Milyen ember? Az egy bűnöző. Ennek ellenére szerencsésen kimászott abból a szicíliai perből. De én most nem a perről beszélek. Giulia Antinari haláláról van szó. Tánó Cariddi ölette meg. De hát, az baleset volt, minden újság beszámolt róla. Nem, ő volt. Felügyelő. Nem a személyes érzelmei érdekelnek. Ha valami konkrét dolgot tud, mondja el, különben... Miért foglalkozik vele? Úgy értem, mi köze Tánó Cariddinek a gyámhatósághoz? Gyámság alá akarja venni Greta Antinárit. De hát Amerikában van. Nem. Úton van hazafelé, holnap érkezik Milánóba. Nem érti, hogy ennek Greta csak a pénze miatt kell? Igen, csak is a pénze miatt. Azért akarja gyámság alá venni, hogy így tegye rá a kezét a bankra. Nem szabad engedélyeznie. Az Antinári vagyon kezelését Cariddi úr eddig kifogástalanul oldotta meg. Az eltelt alig 2 év alatt felszámolta a bank minden adósságát, teljesen átszervezte, és az ország egyik legjobban működő magánbankjává tette. Nyilván tudja, hogy Greta nagyon magas osztalékot kapott. Igen, tudom, de el kell utasítania a kérvényét. Az ember életveszélyes. Mondjon egy okot. Azért jöttem, hogy meghallgassam. Bizonyíték kell. Az ember mindenről tudott. Az öreg Antinári bizalmasa volt. Egészen a haláláig mellette volt. És valahogy sikerült megszereznie a bankrészvények 11%-át. Attól kezdve csak 2 akadály állt előtte. Giulia és Greta. Giuliától már megszabadult. Most a kis Greta következik. Az nem ember, szörnyeteg. Értem. Nem kellett volna ide jönnöm. Személyes érzelmek fűtik Cariddi ellen. Ön szerelmes volt Giuliába, igaz? Igen. Sajnálom. Sajnálom, felügyelő úr. Nem lehet elfogulatlan ebben az ügyben.
Mit úr? Grétát akarom látni. Nem engedhetem be. Ki mondta? Tána úr, ne menjen be, felügyelő úr. Nagy bajom lesz belőle, nem mehet be. Ki maga? Gréta. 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 Én vagyok. Corrado vagyok. Megismersz? Gréta. Gréta. Corrado vagyok. Mondj valamit. Mit csináltak veled egyetlenem? Mit gondoltál, mit találsz itt? Talán egy kínzó kamrát? Ne gyere közelebb. Nem akarom, hogy hozzáérj. Te tiszta őrült vagy. Figyelj rám, Gréta. Az nem lehet, hogy ne emlékezz rám. Én Corrado vagyok. Emlékszel Corradóra? Mondj valamit, légy szíves. Válaszolj. Corrado vagyok. Corrado. Drágám, gyere. Gyere ide hozzám. Így. Beviszlek az ágyadba. Így. Jól van. Emlékszel? Figyelmeztetlek. Azt csinálsz, amit akarsz. Vedd el az összes pénzét, ha az kell. De egy ujjal nem merj hozzáérni. Esküszöm, hogyha csak a hajszálagőrből is szétlövöm a fejedet. Vincenzino, figyelj rám egy kicsit. Ez most nagyon komoly dolog. Ezt mindig magadnál fogod hordani, és mindenkinek megmutatod. Há? Ha így csinálsz, azt fogják mondani, te jó ég, de csúnya kisfiú ez a Vincenzino. Maradj így, ne mozdulj. Vincenzino, most nagyon szép vagy. Már kész is van. Csönd. Mindjárt itt leszel, ne aggódj. És ha valaki megkérdezi tőled, hogy ki vagy, honnan jöttél, te csak megmutatod neki az igazolványt, jó? Tessék, tedd el, és vigyázz rá. Ki a következő? Hova ülsz? Á, itt vagy. Már kerestelek. Nagyon szép ajándékot adtál. Miért? 10 angyalkát küldtél nekem. Hát te ki vagy? Személyesen? Tedd el. Köszönöm. Elkészültél? Nem, még be kell fejeznem az arcát. Nem kell a piros? Jó. Nem, a fekete kell. A fekete? Add ide nekem a pirosat. Ez nem fog szép. Próbálj ki ezt a kéket is itt, jó? Szép lesz, Nézd csak meg, tetszik? Nagyon ügyes Tessék a vagy. fekete. Már mondtam. Nem keverted össze rendesen, látod? Ott van az alján, de most már jó lesz. Tessék, próbáld meg. Ha készen vagy, állíts. Itt tudod tartani őket egy ideig? 10 vagy 20. Nem teljesen mindegy. Isten segítségével. És az úrnak így is megfelelsz, csuha nélkül? A kolostorban nem bírtam tovább. Hiányoztak az emberek.
A rendben azt mondták, hogy Istent így is szolgálhatom. És csak itt felejtetted, látod? És így közel vagyok hozzád. Mert ha egyedül vagy, Isten tudja, miket művelnél. Nézd, ez pirosra! Gréta visszajött. Egy kis sárkány. Tánó lesz a gyámja. Most mit csinálja? Dolgozz még egy kicsit, fogj egy másik szobrot. Részvénytöbbségre törekszik a bankban. És mi mit tehetünk? Semmit. Csupa piros lett. Ez az utolsó. Köszönöm. Mit akartok vele? Mik a terveitek? Mi a baj, Tánó? Miért aggódsz? Biztos, hogy Ifter nem csinál valami őrültséget? És végül is kiölte meg Tindalit. Ki küldte? Ez ne okozzon neked gondot. Neked most csak a pénzen járjon az eszed. A pénzen, és semmi máson. Csinálj sok pénzt. A többiről majd mi gondoskodunk. Kedves Tánó, a világ nem kerek. Néha itt-ott le kell kerekíteni az éleket. Lassan, türelmesen. Ne kövessenek el semmi meggondolatlanságot. Ebben a helyzetben veszélyes lehet. A bátyám azt mondta egyszer, ha mi akcióba lépünk, azt nem hallhatja meg a tücsök se. Erre azt mondtam neki, ha nyugodtan akarsz pihenni, elég egy puskalövés, és a tücsök elhallgat. Tehát ez azt jelenti, hogy... Ha Ifter kinyitja a száját, mi lefogjuk a szemét, ezt ő tudja. Különben is mit érdekel ez téged? Ha eljön az ideje, meg lesz a pénz, de csak készítsd a támadást a király ellen. Ki a király? Kit akarsz megtámadni? Hogy hívják? Adnak nekem 5-öt, és én 50-et adok vissza. Mit számít az, hogy ki a király, vagy akár a királynő? A játékos én vagyok. Önök csak benyújtják a számlát. Hozzám jött? Nem. Az édesapjával szeretnék beszélni. Találkozójuk van? Nem. Tudja, hány éve lakunk ebben a házban? Majdnem 20. Én is annyi vagyok. Apám ünnepi alkalmakra vette. 20 év alatt nem láttam senkit, aki üzleti tárgyalás miatt lépte volna át ezt a küszöbet. Én leszek az első. Fogadunk?
Jó, fogadjunk. Megengedi? Köszönöm. Adja át, kérem, Rázi úrnak. Jöjjön. Jöjjön csak. Szép a tó, ugye? Ide nézzen. Ezt nézze meg. A vakond. Végre megvan. Ő teszi tönkre a pázsitot. Nem akar segíteni ásni? Nem ragaszkodom hozzá. Miért? Nem piszkolom be a kezem, ha nem muszáj. Mondja, nem önhít maga egy kicsit? Rázi úr várjon. Elárulja nekem, hogy mit írt arra a papírra. Nem olyan fontos. De a fogadást megnyertem. Nem határoztuk meg a tétet. Mit szeretne? Megveszem a Nemzetközi Biztosító Társaságot. Imádom a sírfeliratokat. Van bennük valami misztikus vibrálás. Gondoljon a leggyakoribbra, Isten létezik. Magasztos. Kár, hogy senkinek nem sikerült megfejtenie, mit jelent. Az üzlet mindig megfejthető. Nézze csak meg! Ez a boldogság fája. Minden gyümölcs sok-sok milliárdot ér. Az ágai az olasz pénzügyi világ legjavát képviselik. És tudja, mi ennek a titka? Az, hogy egyik sem nőhet túl nagyra. Van egy megegyezés a törzsel, hogy nem haladhatják meg a 7%-ot. Nem írtam alá semmilyen megegyezést. Meg akarom venni, és meg is veszem. 2% már az enyém. Ez a két társaság már az enyém. És ez még csak a kezdet. A libanoni részvénypakett. Jól ismerem, évek óta körbejár. De nem tiszta. Fegyvercsempészés, valuta. Társaságom szégyene. Senki nem fog tárgyalni önnel csak azért, mert ez a gyalázat a kezébe jutott. Hamarosan különleges ajánlattal állok elő a kis részvényeseknek, akik el akarnak adni. Megveszem a társaság részvényeit, akár dupla áron is, de a végén elérem a 31%-ot. Vagyis átveszem az ellenőrzést. Nem hiszem, hogy rendelkezik ekkora pénzösszeggel. Várjon és meglátja. Csak blöfföl? Lehetséges. De az is lehet, hogy nem. Miért jött el hozzám? Egyességet kötni. A tanácsaiért cserébe megőrizhetni az elnöki tisztséget. És a társaság egy bizonyos részét megtarthatná magának. Miért ajánlja fel, ha olyan biztos magában? Egyedül ön ismeri a birodalom gyenge pontjait. Az ő segítségével elkerülhetném a fölösleges kockázatokat. Egy híres pénzember azt mondta, kétféle bűn létezik, a bocsánatos és a halálos. Meglépni a kasszával bocsánatos bűn. De halálos, bizalmas információkat kiadni idegennek. Kövesse el a halálos bűnt.
Nem teszem. Se egyiket, se másikat. Jó napot, felügyelő úr! Valaki beszélni akar magával. Engem keres? Egész ügyvéd vagyok. Jöjjön be. Mit óhajt? Meg akarom kérni önt, hogy jöjjön velem az autómmal, de pisztoly nélkül, azt legyen olyan kedves itt hagyni. Valaki, aki nagyon szereti a helikoptereket, látni akarja. Olyan helikopterre gondol, ami a börtönök fölött repked? Pontosan. Túl hosszú. Majd a következő. Jöjjön. Ez jó. Mennyi? 30 centi. Talán. Gyere vissza! Tudtam, hogy el fogsz jönni. Te bátor vagy. És okos is. Megértetted. Micsodát? Hogyha neked és nekem talán közös barátaink nincsenek is. De van egy közös ellenség. A maffia. Nem teljesen értelek. Kiszabadítottak, mi bajod? Mit ér az ember a hatalma nélkül? A pénze nélkül, a barátai nélkül. Akik egy időben szerették, aztán elhagyták, semmit. Én nagyon sokat tudok. Segíthetek neked, hogy szétverd a maffiát. Hogy gondolod? Látod? Csak a pisztolyom maradt. De nem lőhetem le vele az ellenségeimet. Vagy te megteszed helyettem. Tedd el. Tudod, hogy beléd is szívesen eresztenék egy sorozatot. De nem akarok ilyesmit csinálni. Sőt, elárulok neked egy titkot. Tudod, hogy a maffia fegyvert ad el sok országnak. Pillanatilag északon fektet be. Kis fegyvergyárakban, nem sokára megvesz egyet. Úgy hívják Megator. Ez az ember bonyolítja majd a vásárlást. 10 nap múlva kell kifizetnie az első 800 milliót. A szerződés már megvan. Neki nincs pénze, de a maffia kölcsönt. Hogyan? Egyszerű. Nyer a kaszinóban. Tindariéban. Csütörtökön este oda megy. Játszik és nyer 800 milliót. Még mást is tudok. Frolóról például, aki Tindarit lelőtte. Tudom, hogy szanatóriumba csukták, elég hosszú időre, egy ideggyógyintézetbe. Úgy hívják Santa Maria dell'Orto. Ő 200 kilométerre van innen. Ellenőrizheted. Mit tudsz még? Egy nagyon érdekes dolgon. De ezt majd máskor mondom el, később. Biztosra akarok menni. Találkozunk a Mozart szállóban. Ha meg akarsz találni, keresd Carmen-et. Érted? Miért mondtad el ezeket? Le is tartóztathatnálak. Nem teszed meg. Kellek neked. Tönkre akarod tenni Tálót. Én is. És csak együtt sikerülhet. Viszontlátásra, felügyelő. Na, még egy kicsit! Most jó! Gyertek!
Mindig visszasírom a ködös éjszakot. Az egy lelki állapot. Aki ott született, soha se felejti el. De félbeszakítottam, bocsásson meg, valamit ajánlani akart. Ezzel a kezemmel igen. De ezt a másikat még nem mutattam. Ezzel kérni akartam valamit. Beszéljen az elsőről. Felajánlom az egyik legfontosabb olasz kiadói lánc ellenőrzését. 2 napilap, egy kiadó és egy nagy jelentőségű televízióállomás. Egy szóval több támogatást, több szavazatot, nagyobb politikai hatalmat ajánlok. És felajánlom a Mediares 4%-át, 9 milliárdot ér. És mindezt nekem? Önnek. A pártjának, a frakciójának. Ahogy tetszik, arra használja, amire akarja. Hallottam, hogy egy kicsit megalomániás, de hogy ennyire... Meg akarom venni a Nemzetközi Biztosítótársaságot. A Nemzetközi Biztosítót? Nézd, én nagyon elfoglalt vagyok. Hamarosan nyilvános akciót rendezek. Hajlandó vagyok 5000 milliárdot fektetni bele. Ha a barátai nem akadályoznak, végre is tudom hajtani. Látja ezt az órát? A 700-as években készült a francia király udvarában. Több mint 200 éve nem romlott el. Tudja miért? Mert egyszerű. Innen leesik egy csepp víz, jelzett időt, körbe megy, felemelkedik és újra leesik. Ez az én filozófiám is. Az egyszerűség. Az ön ötleténél bonyolultabbat viszont elképzelni sem lehet. Az én órámat kvarckristály működteti. Olyan ásvány, amely minden alkalommal megrezeg, amikor elektromos jelzést kap. Minden alkalommal ugyanúgy, másodpercenként 35 000-es rezgésszámmal. Ez 1000-szer pontosabb a maga órájánál. Tessék, önnek adom. Ez a jelen. Felejtsen el mindent, ami a múlté. Gondolkozzon korszerűen, másféleképpen. A nemzetközi senki sem tudja megvenni. Akkor se, a tele van pénzzel. A nemzetközi rázié, és őt nem lehet megvenni. Pedig én pontosan ezért jöttem ide önhöz. Önök tették arra a helyre, csak önök távolíthatják el. Mi? Önök. Ön és a barátai. Az önök pártja. Minden hatalmat önök adtak a kezébe. Garancia kellett. Egy pártok fölött álló ember. Iszonyúan nehéz idők voltak. És egy bizonyos személy a figyelmünkbe ajánlotta. Ki? Valaki, akit talán nem ártana bevonni az üzletbe. Ha én úgy döntenék, hogy elfogadom, természetesen. Ki az? Úgy hívják, hogy... Antonio Espinosa. Menedzser volt az államokban. A legfontosabb vegyes érdekeltségű csoport vezetője. Aztán visszavonult. Most nagy gyűjtő. Nagy gyűjtő? Mit gyűjt? Régiségeket, így mondja. Képeket, ékszereket, antik hangszereket. Valójában? Valójában országunk titkait gyűjti. Amit senki se tud. Amit senki se lát. Eszközöljön ki egy találkozót vele. Felügyelő. Bajba jutok magam miatt. Ne izguljon. Ezt nem teheti. Nyugodjon meg. Én vagyok a felelős mindenért. Értse már meg. Mit kapok holnap az igazgatótól? Jöjjön vissza holnap reggel, akkor legalább... Maradjon már csendben. Hol a cella? Ez az. A kulcsot. Értse meg, Adja ide a kulcsot.
Szabad? Tessék. Még valamit? Köszönöm, elmehet Ferretti. Eddig gyakorlatilag sötétben tapogatóztunk. De hát végső soron ki ez a Frollo? Mit tudunk róla? Nagyon keveset. Gyakorlatilag semmit. Olyan furcsa ember, órákon át csak hallgat. De valahogy nem tűrik profi bűnözőnek. Elég rossz az állapota, a tüdejével vannak bajok. Bevitettem a klinikára, kontrollra. És ki végezte az átszállítást? Kattári felügyelő dolga lett volna, de nem találtam meg. Tényleg, hogy jön ki vele? Az igazat mondjam, és csak is az igazat? Tulajdonképpen nem fontos. El tudom képzelni. Megjelenik és eltűnik. Megy a saját feje után. Nem tartja be a szabályokat. Mindig mogorva. Az ügyvédekkel és a kollégákkal is. Az igazságszolgáltatás számára személyes ügy. 2 személyes játszma. Meggyötörte az élet. Mások az ő helyében visszavonultak volna. Ő viszont még mindig itt van. És a legjobb. Ne bántsa túlságosan. Ezt neki kellene mondania. Igen, tudom. Ismerem. Adhatok egy jó tanácsot? Hagyjon rá mindent. Mi már rájöttünk erre, olyannak fogadjuk el, amilyen. Nem korlátozzuk. Jó napot, felügyelő úr! A bírónő egész állónap kereste. Frollo átszállítása miatt. Hova akarja szállítani? Már át is vitték a klinikára, vizsgálatra. Egyedül voltam, Trévit küldtem. Azt a srácot, aki most jött ki a rendőriskolából. Gyerünk, hívd Quadrit és Gonzálezt. Mozog, mire vársz? Gyorsan! Már is egy pillanat, megyek már. Hol van Frollo? Itt, de azt mondták, nem szabad bemenni. Megőrült, ide gyors bejönni! Bocsánat, ellenőrzés. Megtudhatnám ki maga? Hát életveszélynek teszi ki magát! Hallgasson, csöndet kérek! Ott
Ott a bomba, kifelé innen! Gyerünk, gyorsan, gyorsan! Rohanjanak ki! Miért küldtél értem? Csak meg akartam köszönni. Ki akar megölni? Talán Tindari barátai. Miért tölted meg? Becsületbeli ügy. Ezt a kifejezést a maffia használja. Ne. Nekem saját maffiám van. Maffia csak egy van. Nem. Nekem saját maffiám van. De mit tudsz te erről, városi ember? Rendőrfelügyelő. Fiatal fiú voltam, és egyszer ellopták a motoromat. Nem messze tőlünk lakott Don Vito Sorano. Mindig olyan fehér volt a bőre, mert sosem mozdult ki a házból. Azt mondta nekem, te csak várj. Egy fél óra múlva a motor ott volt a házunk előtt. Én meg akartam állni neki, de azt mondta, Turiddu, csak nem akarsz megsérteni. És én beugrottam neki. De hibáztál. Nem így kell igazságot szolgáltatni. Az igazság, amiről te beszélsz. Az én házamban sose kopogtatod be. De Don Vito bekopogtatott, és figyelmeztetett, hogy tartozol neki egy szívességgel, igaz? Igen, igaz. De nem ő jött, nem Don Vito. Más küldött. Tindarit? Adott egy pisztolyt. És azt mondta, lőj. Lőj. Olvastam egy könyvet, ahol leírták, milyen erősségűek a szelek. A szellő 3 métert tesz meg másodpercenként, a fuvallat, ami megborzolja a leveleket 10. A 30 méteres, az már majdnem vihar. A 40-es, szélroham. De hogy elmozdítson egy apró tücsköt, ahhoz nagyobb erejű szél kell. Sokkal nagyobb erejű szél. Erős voltam, mint egy bivaj akkor még. De azt az erős szelet már én sem bírtam. Elmenekültem. 2 ember halt meg a családomból miattam. Amikor hazamentem, a feleségem és a lányom nem voltak többé. Azon az éjszakán nem sütött a hold. Az egyik kanyarban tüzet láttam, messzelen a folyóparton. Egy kocsi lángolt lassan, csendesen. Aztán egyszer csak felrobbant. A bírónak órákon keresztül beszéltem. Nagyon jól tudtam, hogy Tindari csinálta. El is mondtam neki. De egy idő után nem jött el többet hozzá. Egy másikat küldtek. Csak egy pár szót mondhattam.
Azt kérdezte tőlem, hogy nevezzük az ujjakat, hogy melyik a jobb kezem, a bal kezem, és hogy melyik nehezebb, 1 kilótól, vagy 1 kiló vas. A végén megkérdezte az iskolai tanítóm nevét, nem emlékeztem rá. Aztán becsuktak. A falak olyan magasak voltak, hogy az égig értek. Ordítás, aztán csend. Azt kiabáltam, hogy én nem vagyok bolond. És hogy engem Tindari tett tönkre. Elégette a feleségemet és a lányomat. Minél jobban ordítottam, annál bolondabbnak tartottak. A fejemet vizes levedőbe csavarták, borzasztóan szorított, levegőt se kaptam tőle. Akkor azt mondtam, ebből elég volt. Elég volt. Bosszút esküdtem. Aztán csönd lett. 15 éven keresztül. Még 50 éves se vagyok. És már sírni is elfelejtettem. Nincsenek könnyeim, elhagytak azok is. De valaki még mindig fél tőled. Miért? Igaz, hogy neked is meghalt a lányod? Hallottam róla. Valaki mesélte. Igen. Igaz. Te szegény felügyelő.